amikor tavaly megcsináltam az Enyészpontok című projektemet, ami a holokauszttal foglalkozott, akkor az egyik legjobb barátom azt mondta, hogy akkor lennék real arc, hogyha 1956-ról és Trianonról is csinálnék egy projektet, és ez a Trianon nagyon beragadt, és eszembe jutott az, hogy a Vanda évek óta ezzel a témával foglalkozik, és hogy mennyire csodálatos lenne, hogyha csinálnénk ebből egy projektet közösen a Teleport égisze alatt. És akkor így elkezdtünk ezzel az egésszel foglalkozni. Azt hiszem, hogy egy magyar fiatal kurátor, de talán nem csak fiatal, egy 10-15 évet el tud szórakozni a nemzeti traumáinkkal, szóval most éppen Trianon van terítéken. De az első emlékem erről az egészről, hogy mi ez a Trianon, az 2000-es évek elejéről van, amikor Magyarország Izlanddal játszott egy válogatott mérkőzést, amit 3-2-re meg is nyertünk, és az akkor újnak számító újpesti stadionban volt a meccs, és apukám egyik barátja vitt ki a meccsre, és még nem kezdődött el, ugye a stadion előtt voltunk, és akkor tök sok felnőtt is skandálta azt, hogy vesszen Trianon. És tökre emlékszem, hogy nem értettem a szituációt, és meg is kérdeztem az apukám barátját, hogy akkor ez most mi, mert hogy Magyarország Izlanddal játszik, akkor miért vesszen el Trianon, meg ki az a Trianon, vagy mi az a Trianon, hogy jön az egész a képbe. Aztán később felvilágosultam, vagy megvilágosodtam. Amikor kerestem, hogy mi volt az első Trianon élményem, akkor egy ilyen általános iskolai emlékem jutott eszembe, amikor Szlovákiában mentem sítáborba, lehettem 8 éves, és valahogy azzal indított útra a család, hogy ne nagyon beszéljek magyarul, mert a szlovákok nagyon utálják a magyarokat. És akkor még nem értettem, hogy ez miért van így, nem is igazán gondolkodtam rajta, csak elfogadtam, hogy ez így van. Aztán amikor 2 csúszás között akartam venni magamnak egy teát, akkor mindig nagyon figyeltem arra, hogy nem magyarul rendeljek, hanem megpróbáltam nagyon minimális német tudásommal németül. Aztán meglepődésemre az eladó magyarul válaszolt nekem mindig, mert neki az úgy egyszerűbb volt. Aztán mikor a csehekhez mentem később egyetem alatt, ugyanezeket a frázisokat hallottam, hogy hú, de hát a csehek azok mennyire utálják a magyarokat. Majd pár hete Szlovákiában jártam egy rezidencin, ahol egy szlovák művész ennek a kifordítottját mondta nekem, hogy amikor ő a Sziget Fesztiválon járt x évvel ezelőtt, akkor az volt a tapasztalata, hogy minden magyar rühelli a szlovákokat. És valahogy kicsit az lett az élményem, hogy Trianon az egy ilyen par excellence sztereotípia halmaz, amiben így mindenféle ilyen feszültség és frusztráció összpontosulhat. Többek között például az is, hogy Trianon csak a szélső jobboldaliak és az ilyen nagyon elkötelezett nemzeti érzelműeknek az ugye. Én például úgy írtam szakdolgozatot Trianonból, és úgy csinálom ezt a projektet, hogy ezek közül egyik csoportba se tartozom, viszont nagyon is gondolom, hogy Trianon az én ügyem is. Amikor gondolkoztam azon, hogy mit jelent nekem Trianon, és a többiekkel beszélgettünk, akkor ezt jutott eszembe, hogy a határon túli magyarok biztos valamiféle több nézőpontosággal vagy változó perspektívával rendelkeznek, amelyen keresztül máshogy tudnak elnézni bizonyos társadalmi vagy politikai történésekre, és nagyon izgalmasnak tűnt, hogy ez hogy jön létre egy ilyen több nézőpontoság. És aztán beszélgettem egy barátnőmmel, aki szlovákiai magyar, és megkérdeztem erről, és kicsit így kinevetett, hogy azért ez ilyen túlzás, meg most ilyen romantizáló föltevés, hogy ez milyen egyszerű, hogy akkor most neki van 2 identitása, és egyszer így látja a dolgot, egyszer úgy látja. És akkor elkezdtünk erről beszélgetni, neki ez így mit jelent, vagy ő akkor hogyan fogalmazná ezt meg kicsit pontosabban. És akkor azt mondta, hogy ebben neki az érdekes, hogy mivel nem Magyarországon nőtt föl, ezért egy csomó olyan eseményt, vagy történés, vagy bármit, amit mi már egy olyan nézőpontból vizsgálunk, ami sokszor nagyon szélsőséges, vagy egy sztereotípiára épül, vagy egyszerűen nem tudunk már abból kívülre helyezkedni, vagy nem tudjuk kritikusan megvizsgálni, azt ő egyfajta távolságból és képes felvenni egy olyan fajta ilyen kritikai nézőpontot, amit adott esetben mi már nem tudunk felvenni, és hogy neki ez egy ilyen izgalmas kérdés, amiről amúgy és sok nehézség is fakadhat, mert sokszor érzi azt mondjuk, hogy valamiben nem tud részt venni egy párbeszédben, vagy valamiben nincs képben, de alapvetően van egy ilyen fajta egyszerre kint és bent lét, egy ilyen külső-belső mozgás, amelynek értelmében tényleg ennek a távolságnak köszönhetően máshol tud elnézni adott problémára, és nekem ez nagyon inspiráló volt.
Szóval én erről az egész Trianon tematikáról így egyáltalán gondolkodtam így korábban, ami azt jelenti, hogy legelőször 2012-3-ban az is úgy történt, hogy Dresdában voltam egy ösztöndíjjal, aztán onnan átmentünk Berlinbe a brazilokkal, és úgy megkérdezték, hogy ez így, hogy megy ez Európában, hogy itt ilyen nagyon sok nyelv van, meg nagyon sok nemzet van, meg sok kicsi ország, és akkor gondoltam, hogy elmondok nekik egy viccet, amit valószínűleg valami fura stand-up eseményen hallhattam ezzel kapcsolatban. Hogy hát a magyar nagykövet bekopogtat Angliában a második világháború hajnalán, hogy hát jó napot, mi szeretnénk hadat üzenni az Egyesült Királyságnak. És hát ki az a mi? Hát a Magyar Királyság. Jó, de hát ki a magyar király? Hát történetesen nincsen királyunk, hanem Vitéz Nagybányai Horthy Miklós kormányoz. Jó. Azon túl, hogy ő kormányzó, milyen tisztségei vannak még? Hát ő egy ellentengernagy. Magyarországnak van tengere? Hát történetesen nincsen, de a kormányzónk egy ellentengernagy. Jó, ezen lépjünk túl. Milyen területi igényeik vannak az Egyesült Királysággal szemben? Hát nincsenek területi igényeik az Egyesült Királysággal szemben. Kivel szemben vannak területi igényeik? Hát Romániával és Csehszlovákiával szemben vannak. Akkor miért nekik üzennek hadat? Hát mert történetesen ők a szövetségeseink. Szóval itt kezdtem el igazán gondolkodni ezen az egész Trianon dolgon.